Jutte? Jotte? Hogy hívják a csajt? Még mindig nem tudjuk, hogy ő ki. Lehet, hogy ő is Ultima. My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Jotte. Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Micsoda? Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yote. Igen, mert lovag. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace, it is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Viva! Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloed Knights who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. Ez idő alatt? But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce! Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you? Hoppá. A dalmek, miniszterek vagy nagykövetek itt. Distinguished members of the council. Hoppá. You must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. Aha, biztos. Here's a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed.
Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeons! Azt megnézem. Enough. Új. Aha. Aha, a fekete feng, amit mindent átvág. Pathetic creatures. That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city. Her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Nem, Harbard nem ultima, csak szerintem rohadtul OP. Surely the prince's light cannot have sated you. So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. Na, talán megtudunk végre valamit. Azaz! By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient, even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. Umielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote.
Let's find our friends. Na szóval. Hol kezdjem? And I her, which is why I had to let her go. Most azt, hogy a Dalmekian nemesek, meg az a Canvas, vagy meg a Free City-nek a nemesebbik fele az úgy elhullott, azt most hagyjuk, tehát Barnabás megtette a dolgát. Na, most az a vászon, ami ott volt, az ugye azt a képet ábrázolt, amivel már kétszer találkoztunk, és ez most szóvá is került. Az egyik ugye, amikor ott voltunk a Phoenix Gate alatt, ott volt egy ilyen hatalmas ilyen freskó, vagy egy ilyen hatalmas festmény. És azon volt egy ilyen több szárnyal lebegő alak. Na, Joshua úgy gondolja, hogy ő Ultima, és ezek a Eikonok az ő subjectjei, mi a alanyai, vagy nem tudom mi. És a lényeg az, hogy Clive, az Ifrit neki különösen fontos lenne, de Clive megtagadta ezt a szerepet, hogy ő Ultimának a kis izél, és egy istenszerű alak, mint Ultima, úgy nem szereti, hogyha visszautasítják. Barnabás elfogadta a szerepét, mint Odin, hogy ő Ultimát szolgálja. És ugye Jottének a szerepe pedig az, hogyha jól vettem ki, hogy Undying. Undying az mi nem halhatatlan, hanem ilyen, vagy halandó, vagy nem halandó. Ó, igen, angol tudás. Mindegy, tehát ő egy olyan lovagrendnek a tagja, akik ugye a nemesebbeket védték, ugye, hát azt most nem tudom, hogy Roszáliában, de valahol biztos, és ők találták meg Joshuát a lángok éjszakája után, és ők vigyáztak rá. Sőt, konkrétan Jotte volt az, mondjuk nekem úgy tűnik, mintha Joshua és Jotte mint egykorúak lennének, na most, hogyha Jotte egy 8 vagy 9 éves kislányként megtaláltam volna, azért az durva lett volna. Halhatatlan? Köszönöm szépen, kopaszkutya. Undying, akkor az halhatatlan. Én is valami ilyesmire gondoltam, csak nem tudom, már a halhatatlannak annyi szinonimája van, még angolban is. De egy kicsikét már közelebb vagyunk az igazsághoz. De az a baj, hogy ami spoiler engem elért, az, hogy láttam a képet, és le volt ott írva, hogy az a kép mit ábrázol. Ugyan túl sokat nem mond, ezt nem fogom elmondani természetesen. Na, akkor vegyük fel ezeket a jó kis mellékküldetéseket, már megint van itt vagy 2-3. Nem, csak 2. Remélem valami egyszerű kínjuk van az itt lévőknek. Tudjátok, mit hiányolok ebből a Final Fantasyból? Egy mini játékot. A Final Fantasy 8-ban vezették be ezt a kártyajátékszerűséget. Azt iszonyatosan szerettem. Tehát az, hogy a Witcherben van egy ilyen mellékjáték, azt nem a Witcherben találták ki először. Wow, tényleg, 7604-jel, na, gratulálok, kopaszkutya. Mi az, hogy jelented? Hát a parancsnokkal alázattal jelentem. That an elder Dread Evis had been sighted in the fields of Karava. Dread Evis are aggressive beasts. Compelled as they are to acts of violence, few survive to maturity, but those that do develop a hide. Csávó a háttérben nagyon ügyködik a bőröm. De az is lehet, hogy csaj. Nem, csaj. I would have it tanned first that it might be crafted into marvels the likes of which the world has never seen. Dread Evis skin is a rare thing indeed, but the worked hide of a well-aged beast, now that would fetch such coin that Gilbert himself might weep with envy. Bring me that beast's skin and I will share with you the bounty of our combined labors. Le kell vadásznunk egy pár állatot és a bőrét visszahozni. I'll hunt your Evis. Of course you will. When one lives in such troubled times, it is a fool who lets opportunity slip his grasp. Leave Tabor through the east gate, but take the path that branches west. Once you reach the checkpoint at Tovani, you are a mere stone's throw from the fields of Karava. I eagerly await your safe and above all triumphant return. Alázattal vagy anélkül, malac nélkül is látom, hogy az egy sziget. Jó kis Bud Spencer, Terence Hill filmek, zseniálisak. Tehát
Az a vagy volt egy időszak ugye, amikor ezek a kereskedelmi adók a hajnalukon ormaszájba ezt adták, és akkor az emberek vagy megutálták, mint a Jackie Chan filmeket, amiket nem igazán értem. Majd nem a Jackie Chan filmeket nem értem ezt a hozzáállást, de imádom őket a mai napig. Nem tudom, ezek valahogy azok olyan filmek, amiket megnézek bármikor. Jó kis... megint dübejövünk, vagy... Hú, fel kell menni. Megint dübejövünk, vagy kincs, ami nincs, vagy nincs 2-4 nélkül, és... Nem tudom, én leülök és nézem, ha kell. De szerintem nem vagyok ezzel egyedül. Ez is hordozó, vagy csak... Nem, ők csak keresgélnek, ilyen aura keresgéléssel próbálnak tájékozódni a dobozok tartalmai között, de hát nem mindenkinek megy ez. Na nézd meg az öreg bátyja, mert mit akar itt fentról. Na várj, a hangodból ítélve, te most épp egy WC-n ülsz, és papírt kérsz tőlem. Finally, no one was paying me the slightest heed. Is something wrong? At the university, the students would hang on my every word. Sadly, this far from home, I'm just a vagrant greybeard. The university? You're a scholar. A specialist in ancient cultures. The most accomplished in all Valisthea, some have said. Not that I look the part in these tattered rags. In my heyday, no obstacle could have kept me from my studies. Yet here I am, a wizened windbag, bested by the many steps of Tabor. The answers I seek lying just beyond my enfeebled reach. Would you do an old man a kindness and brave the stairs in my stead? You'll be amply rewarded, of course. El kell kísérnem a tanítványokat? Az jó lesz. Nem utálták meg az emberek, csak megint van egy hangos kisebbség. Hát én ezt nem most tapasztaltam, hanem még a 2000-es évek elején, közepén, végén. Nem mostanában. De igazán van egyébként mindig a kisebbség a hangosabb. Csak meg kell nézni, mennyien vannak az összes BSTH Facebook csoportban. Benne vagyok. IPTV van kimondottan, Bud Spencer és Terence Hill-es csatornám is. Úgyhogy, hogy ki kellett kilépned mindegyikből, mert más nem láttál, úgy már értem. A piadón jó, az Accelerács, hát ott már nem azok az írók, tehát ott nem a szereplőkön vagy a színészeken múltak a dolgok, de egy-két Accelerácsot lát, és a sarokba. Hogy itt én meg kollégám a Különbe Dübejünk filmből a kórusos jelenetet szokta figurázni, az biztos. Szia Zoli, hali. Na, segítsünk persze. Climb the stairs and memorize a few inscriptions. Az menni fog, öcsém, majd bátyám. Menni fog. Memorizálni az a specialitásom. Azon múlna az életem. The three of them, to be precise. One each to the north, south, and east. I'm here in the hope that those carvings might shed light on a riddle I've been pondering for some time. Namely, the otherwise undocumented origins of Tabor's unique people. People quite unlike those of neighboring lands. I can't promise I'll remember everything perfectly. Remember what you can. I'll piece together the rest. Make for the domed pavilions, and you'll have no trouble finding the stones. Fel kell mennünk oda, az előbb voltunk, és azt a 3 sírkövet megnézni neki. Abba meg. Nem, legalább közel van a megoldás. Na, milyen pólót kaptál, kopasz kutya? Hadd nézzem. Oké. Wow. Ez kurva jó. Szegény már nincs köztünk. Ez zseniális, ez kurva jól néz ki. Na, hát az tök jó. Na, azt mondja, hogy akkor szépen fel kell menni. Egyébként nem tudnám megmondani, hogy melyik a kedvenc Bud Spencer Terence Hill filmem. A Különbe Dübejövünk, az különösen kedves a szívemnek, mert az volt az első, amit láttam. Emlékszem, ilyen... Nem tudom, hány éves voltam.
4-5? 6? Nem, suliba, elvileg még nem jártam suliba, tehát szerintem ilyen 5 éves lehettem kb. Kb. Szikla, de nem tudom pontosan sajnos. Na az Ördög jobb és bal keze az kifejezetten az a két film, amit még egybe sose láttam. Külön-külön ilyen jeleneteket láttam belőle, a fürdővízváltás az kegyetlen. De abban is iszonyatos vagyok. Hát az a tipikus spaghetti western. Na, igen. Black Chaos, szia, köszönöm szépen a hozzájárulást. Guardians of the Crystal, The First Stones of Tabor, Sacred Noble Mother's Labor. Ugye nem kell nekem ezt megegyeznem. No history would be complete without mention of the mother crystals. Why won't the sky go back to how it was? Na várjál, hol a többi? Ó, hogy nyalnál halat. Valahol itt. Na, a Sziklad, én ugyanez vagyok, csak én a egyet se láttam elejétől a végig, nem hogy a kettőt. Amit szégyellek. Megvan. Mondta, hogy északon, délen, meg talán nyugatra van egy ilyen. Már megvannak, ott van, itt ott le tudunk menni. De itt van ez, ezt meglátogatjuk. A kincs, ami nincs, az nekem is. És most, hogy nemrég kellett megtudnom... Jaj, de aranyos. Hogy Anunut az a színész játszotta, aki a Nymphas volt ugye a Különbedőbe jövőnkbe. A Baxi, aki meg ugye végig bunkó volt, ő meg a kalózkapitány volt. Hát, ba meg... 30, majdnem 40 év elteltével azért, hogy az ember még úgy mindig meg tud sokkolódni az ilyeneken. Children of the Hunters of Tartarus on the Land, Rift up, give present hand. Ugye ezt nem sorrendbe kell nekem elmondanom az öregnek, ma akkor itt halunk meg. Na várja. De hol van az öreg? Jó, hát itt van előttünk, ba meg. The engravings were in good repair considering their age. Oh, what that I could have seen for myself. Oh, come, don't tease me now. What did you learn of this place and its people? Let's start with the engraving to the south, shall we? What did it say? Ne, most komoly, tényleg emlékeznem kell. Ki tudok lépni? Nem. Guardians of the Crystal, igen, mert erre mondta azt, hogy minden történelemben a kristályok szerepelnek. Guardians of the Crystal, the first stones of Tabor, sacred hold thy noble blood, till ends the mother's labor. I'm pretty sure that was it. Fascinating. It would seem the founders of this city were descendants of those fallen charged with protecting the mother crystals. But whatever could have driven the Guardians so far from their sacred charges, I wonder. De Krisztán, azt sem jegyeztem meg, hogy melyikhez mentem oda. Az északi, babeg. Ó, bazd. Nem tudom, hogy van a jelentősége. Voyager of the Ashen Ocean, Wanderers of the Golden Plains, Riders of Snowy Slopes. Szerintem az első volt az. Nem. Ezek mind olyan helyek, amik nem nagyon vannak a játékvilágában. Mondjuk óceán van. Voyagers of the Ashen Ocean. Seafarers here? Are you certain? Nem. I'm growing less certain by the moment. Tudjátok, miben volt Final Fantasy viszonylatban? Hol volt még memorizálós? A Final Fantasy 16-ban, ahol egy operetten kellett részt venni, és meg kellett tanulni a szöveget. És ment az operett, hogy ó, anyám, te drága élet, abban maradt, és akkor nem, akkor mi következik? Tehát,
A Maria. Maria, ó Maria. Kisgyerekként a kincs, ami nincs, és a megint düböljövünk volt a nagy kedvencem. Nekem is egyébként ezek több is jó, meg tetszik, csak ez a kettő az, ami nálam a best. Főleg Anulu miatt. A statisztákkal sok közös filmben dolgoztak együtt, igen. Kincs, ami nincsnek, van bővített változata. Igen, és azt, mintha egyszer még meg is ki is kölcsönöztem volna, de nem néztem meg valamiért. Igen, emlékezni kéne. Hát igen. Igen. Ez a Final Fantasy 16. És... Hú, most mit mondtam arra, hogy kopaszkutya azt mondja, ez a Final Fantasy 16, az megvan. Mit mondtam? 6-ot? Na mindegy. Szerintem a második volt valami golden. Igen, lehet egyébként Black Chaos. Köszi szépen a tippet, mindjárt meg is játszom. Lehet benne találgatni, ez jó. Igen, ott a Final Fantasy 6-ban pedig, lehet, hogy ott mondtam 16-ot, de hát a Final Fantasy 6-ban pedig, igen, jól mondom 6, ott pedig, hát picit megszakadt az előadás. Azt mondtam, hogy a 16-ban volt az operás cucc. Oké, na jó, sejtettem, hogy valamit félre mondtam. A 6-ban, a 10 résszel ezelőtt, egy másik világban, ahol az Eikonokat Eidolonnak hívták, azoknak volt egy külön világuk, és Kafka, a bohóc-szerű mágus, vagy mi attól, nem tudom, mi volt, ő elszipkázta az ő erejüket. Az is egy jó kis sztori. Megvan. Köszönöm szépen a tippet. Pride recall thy noble past and make these rocks a home. Or I think that was it, at least. No doubt you're right. There are vestiges of nomadic customs in Tabor its guardian roots could never account for. This is proving most enlightening. Now, for the final stone. Botke, de mindegyik Children of the Hunters, ne csesszél már föl! És én csak az elejét jegyeztem meg. Ez a program ismer engem. Ba meg. Most a végét kéne tudni. Második lesz a jó. Children of the hunters, now tillers of the land. Reap her promised blessing. Köszi szépen. Köszi. Her gracious hand. That's all three. Ó, anyám, memorizáló, bazd. The final piece of the puzzle. 3 engravings, one for each of the 3 peoples to have settled Tabor in ancient times. Guardians of the Mother Crystal, wanderers from across the plains, and last but certainly not least, hunters turned farmers. Little wonder it was so difficult to trace the roots of Tabor's culture. Those roots reach down through 3 distinct traditions. Nonetheless, one cannot help but wonder why this fact is not better known among scholars, given that the stones stand here for all to see. Too many stairs, perhaps. Ha! Too many by far. Here, and thank you. Remélem megérte. Na jó, 1000 gilt azért hozzánk vágott az öreg. Meg egy goblin érmét azt úgy bele a homlokunkba. Ó, mama, na jó, oké, kész. Merre van a következő? Vissza kéne menni? Nem kéne visszamenni. Itt van egy másik küldetés, megint egy másik küldetés, és most akkor megyünk itt szépen tovább, mert elvileg nem tudunk visszamenni, ugye? Te! Na álljon meg a menet. És megnyílt az open world. Fű, most akkor nem tudom, most haladjunk inkább a sztorival, aztán később... merre fele megyünk mi egyáltalán? De most haladjunk a fősztorival,
Most majd akkor szombaton, mert ugye a csütörtöki streamet szombatra átrakom, mert rájöttem, a szombaton sem fogok tudni streamelni. Max később, de az nekem meg már nagyon nem jó. És akkor szombaton mellékezünk, vagy inkább a mellékeket kéne megcsinálni most, ha már megvannak. Tudod, segíteni egy Kojima horror gameben, amit sosem adtak ki hivatalosan? Igen, a PT, a Playing Teaser. Azt végigvittem a jó múltkor streamben. Nem emlékszem, azt itt az én csatornámon vittem végig, vagy még... Nem, azt PSC Hungaron vittem végig. Mit kell csinálni akkor, amikor egyfolytában van a telefon és megijeszt a csaj? Nagyjából a 5.-6. ajtónyitásnál? Amikor már körbe-körbe mentél? Egyébként az a Silent Hills-nek volt a játszható teasere. De már csak PT néven maradt meg fent. Azt sose fogod már megtalálni, Zoli, azt már nem lehet leszedni, azt vagy lementetted a PS4-edre és még ott van, vagy már nem. Nekem megvan. Iszonyatosan jó árban vannak azok a PS4-ek, amiken rajta vannak egy profilon, vagy a profilokat úgy árulják. Igen, kopaszkutya érés, tehát azt már nem tudod leszedni. Azt már nem. És az egy kurva jó cucc volt. Ha érdekel! Aj, nem akarom. Azt nem akarom. Még egyszer. Jaj. Az egy rémálom. Az a 1 óra vagy mennyi. Hát, hogyha átfutok rajta, de ahogy én játszom, az legalább 3 óra. Ez egy zseniális cucc lett volna egyébként, ha összejön. Na jó, oké, eldöntöttem. Megyünk, megcsináljuk a mellékeket. Most ezt a történeti szálat nem bolygatjuk tovább, majd innen folytatjuk, úgyhogy most megyünk mellékezni. Ha már végre elengedett a program, először is megyünk és felvesszük az összes létező adományt. Hát igen, de Zoli, én úgy tudom, hogy PC-re elkészítették idézőjelesen a másolatát, na mi az már? Unreal Engine-nel. Legalábbis mintha láttam volna valami ilyesmit. Egy rendes végigjátszás mehet összes titokkal, stb. Ahhoz nekem rá kell gyúrnom, mert tudjátok, ha én saját kútfőből játszok, akkor minden lesz abban, csak titok nem. Igen, egy rajongói tehát az nem egy hivatalos PC-s kiadás, az egy ilyen rajongók által összetákolt valami. Na nézzük, hogy fel tudjuk-e venni az adományokat. Desirétől. Basszus, és nem, mert 1125 pont kell, pedig adja a jó cuccokat. Talisman of Priming, és ezt már még nem ismerjük. Hát figyeljetek, ha igénylitek, akkor én utána járok és csinálok itt nektek egy végigjátszást, de akkor rajtam kívül mindenki meg fogja adni, kivéve én. Még már ismerem. Bár mondjuk évek, akkor is össze tudom csinálni magam. Jó, azt nem érdekel. Igen, tehát a Canvert, ugye ahol az előbb játszódott az a kis jelenet, egyik oldalról támadják a valóedő hű lovagjai, a másikon pedig a Canver városnak a védői harcolnak, tehát itt egy kis háborús helyzet alakult ki, és mit akarunk menni? És itt van az amiről hajó szó volt, az Einherjar. A szó jelentését már ismerjük a skandináv mitológiából, ők voltak ugye Ódinnak a emberei, vagy a katonái, jobban mondva. Ha jól tudom. De volt még egy hajóról beszéltek itt, de mi volt az? Na mindegy. Na most a lényeg az, hogy nem fogunk tovább menni a sztoriban. Várj egy pillanatra? De innen is ki tudok lépni. Open World Map, jaj, de hogy ezt így megtudom. Na, és akkor ezt a küldetést itt megcsináljuk. Hogy ne legyen annyi sok zöld a képernyőm. Itt mögöttem. Martha, mit kell csinálnom? Ja, a Rutherforddal kell találkoznom, ugye írt nekünk egy levelet, és arra válaszolván mi most meglátogatjuk őt. Ez a város is, vagy ez a falu is látott már szebb napokat, de hát kicsit megtizedelték a népeket a fertőzött állatok.
Hello. Martha's got a big heart. It's a pity there's so many who are happy to take advantage of it. Have you heard the latest from Twinside? Miért nem Mártát kérdezem meg, ő biztos tudja a választ. Seem bent on driving me from my inn. But if they want me out, they're gonna have to try harder. Nehogy ti körbe kérdezősködjetek, álljatok ott, mint egy faszent, hát nem hiszem el. Már ezt még... Sorry, but if you're looking for a bed, there's none to be had right now. We're already sharing our cots with masterless bearers and those who fled the floods, and more seem to wash up at our door every day. És egyébként abban a PT-ben vannak olyan részek, amiket már mai napig nem emlékszem, hogy mi volt a megoldás. Megvan a csávó. Lord Marquis, is that you?